1979-ben alakult a SETA, rá 10 évvel kezdte meg munkáját az EGRI Alapítvány, amely ebből az alkalomból konferenciát hívott össze. A meghívott előadók az alap munkájáról, történetéről, illetve a szegénység problematikájáról, társadalmi összefüggéseiről beszéltek. Farkas Zsuzsanna szociológus, a SETA EGRI kuratóriumának elnöke a konferencia kapcsán elmondta, egyre rosszabb a helyzet, főként az utóbbi időben szociális jogokat vontak vissza, ellátásokat szűkítettek, szüntettek meg, a minimális megélhetéstől is megfosztanak embereket, értelmetlen közmunkákat találnak ki. A SETA Egerben főként a mély szegénységben élőkkel foglalkozik. Egerben két szegregátum található, illetve azt lehet mondani gettó, tehát mély szegénységben élő cigány emberek laknak itt, akiknek a gyerekei teljes mértékben esélytelenek az iskolában. Velük dolgozunk, ezekkel a gyerekekkel és családokkal. Az előadók között volt Gyűri Péter közgazdász, szociológus, aki úgy véli súlyosabb a helyzet, mint az alapítvány indulásakor. Ma egészen máshol vannak a szegénység mélységei, kiterjedései. Ami nagyon nagy változás szerint az az, hogy az elmúlt években most már egy végső perspektíva vesztés is elterjedt az országban szegények körében, mert a remény, vagy hogy mondjam, tehát legalább a tendencia, hogy jobb lesz, az most mintha megszűnni látszódna, és valami reménytelenség vette át a helyét ennek. Gyuri Péter hozzátette, nem pusztán az elmúlt 20-30 év politikája okolható az elszegényedés elmélyüléséért. A politika csupán a társadalmi folyamatok leképeződése.